Az Evercade VSR egy 2024. augusztus 30-án megjelent retro játékkonzol, a brit Blaze Entertainment fejlesztése. A platform az elérhető játékokat emuláció útján futtatja, melyek hivatalosan licenszelve Evercade specifikus kazettákon érhetőek el. Ebben a videóban a most megjelent konzolt és a hozzájáró klasszikus Tomb Raider gyűjteményt csomagoljuk és próbáljuk ki. A konzol igényesen és gondosan csomagolt, minőségi hatást kelt. A doboz felnyitásakor először magát a gépet találjuk, egy használati utasítást, a klasszikus Tomb Raider trilógia fizikai kiadását, egy tápkábelt, amihez sajnos nem jár hálózati adapter, és sajnos USB-C helyett a régebbi micro USB szabványt használja, és egy a géphez járó USB-s Evercade kontrollert 3 méteres kábellel, melyből 4 darabot lehet egyszerre a géphez csatlakoztatni. A játék dobozában a kazetta mellett egy színes, nyomtatott kiskönyvet is találunk, pont mint a régi szép időkben. Az Evercade VSR-t egy 1,5 GHz-es processzor mellett 4 GB memória működteti az optimális emulációs teljesítmény elérése érdekében. Tévéhez vagy monitorhoz HDMI kábellel csatlakoztatható és 1920x1080-as felbontást képes produkálni. A menü beállításait böngészve számos lehetőségünk van kedvünkre alakítani a játékélményt, a képarány, scanline-ok és az esetleges képernyőszegély személyre szabásával. A menü dizájnja is kiválasztható. Internet elérés csak Wi-Fi kapcsolattal lehetséges, de egy retro játékplatformhoz ez bőven elegendő is. Internetre szükségünk lesz a firmware frissítéséhez, de a konzol a behelyezett kazetták patchelésére is képes. Van továbbá egy secret menüpont, ahol titkos kódok beírásával tudunk rejtett játékokat feloldani. Lehetőségünk van a megjelent kazetták böngészésére is, melyekből a játéktermi gyűjtemények lila, míg a számítógépes és konzolos kollekciók kék és piros színű dobozokban vásárolhatóak meg. Fontos megjegyezni, hogy digitális store hiányában ezek jelenleg kizárólag kazetta formátumban szerezhetőek be, ennek ellenére minden hónapban elérhető egy hónap játéka, mely letölthető a gépre, az előző havi játékot felülírva. A játék kiskönyvét áttanulmányozva, Lara Croft eredet története enyhén meg lett másítva a jelenlegi licenc tulajdonos Crystal Dynamics által. Ez az új eredet történet megpróbálja a régi játékokat a 2013-as reboot és az azutáni játékok idősíkja után helyezni, és Larát a brit felső osztályban csalódott és saját családja által kitagadott rebellis helyett az új játékokban megismert, apjának nyomdokaiban búdácsoló jó kislány szerepében feltüntetni. Szerencsére ennek csak a kiskönyvben van nyoma, a kazettán nem találtam semmiféle hasonló hamisítást. A gépet felnyitva 2 nyílást fedezhetünk fel, melyeknek nagy előnye, hogy egyszerre 2 kazettát behelyezve mindkettő tartalma elérhetővé válik a menüben. A klasszikus Tomb Raider trilógia játékai tulajdonképpen a PlayStation 1-es verziók emulált változatai, személyre szabva az Evercade hardverére. A játékok jól mutatnak még egy 4K-s tévén is, és gyorsabb töltőképernyőkkel büszkélkedhetnek, mint PS1-en. Óriási pluszként tüntetném fel a kazettákra menthető save state-ek lehetőségét, melyekkel, ha szeretnénk, megspórolhatjuk a 90-es évek játékainak kicsit sem kegyes checkpoint rendszereit. Ezeknek a régi játékoknak a tank kontrollja idejét múlt és a mai napig nehézkes, de részben pont ebben van a varázsuk, és ez az élmény az Evercade-en sem tér el.
Összességében nagy bátorságra val, hogy a konzol egy digitális korban a fizikai média népszerűsítéséért harcol, és a régi iskola mellett teszi le a voksát. Mindenképp szimpatikus hozzáállás ez egy for-profit cégtől, és személy szerint az én támogatásom elnyerték. Láthatóan arra törekednek, hogy megreformálják mit és hogyan játszunk emulátorokkal, hiszen az interneten több ezer könnyen beszerezhető és futtatható ROM és játékfájl kering, mégis egyiket sem érezzük igazán magunkénak. A mai világban, amikor a végtelen elérés, a média személytelensége és a bőség zavara minden letöltött játéktól elveszi a kedvünk, lehet, hogy csak egy kis kattanásra van szükségünk, hogy visszatérjen az érzés.